A Mangalica Tenyésztők Országos Egyesülete a mangalicafajta és a mangalicából készült termékek népszerűsítése érdekében 2008. február 8-a és 10-e között rendezte meg az első Mangalica Fesztivált Budapesten, a Vajdahunyad várában. Az első hivatalos esemény a sajtótájékoztató volt, ahol Tóth Péter, a MOE elnöke rövid helyzetképet nyújtott a Mangalica Fesztivállal kapcsolatos tervekről, az aktuális helyzetről. Az elmúlt 10 évben ugye mégis csak egy komoly reneszánszát él a fajta, és hát a mostani fesztivál nem más célt szolgál, mint egy még magasabb sebességfokozatba kapcsolni a mangalica szektort. Fontosnak tartotta a fajtáról felmerülő alapvető információk megosztását a sajtó képviselőivel, hogy átláthatóvá váljanak a mangalicával kapcsolatos fontos kérdések, eloszlassák az esetleges tévedéseket és beszámoljanak a tenyésztés új lehetőségeiről és az igénybe vehető támogatásokról. A magyar állattenyésztésnek egy remek műve lett ez a fajta. 1833-ban került kitenyésztésre, tehát egy fiatal őshonos, amikor már professzionális állattenyésztői munka zajlott. A rendezvény küldetése a mangalica faj népszerűsítése mellett a hazai gyártók bemutatása a nagy közönségnek, akik ingyenesen vehetnek részt az eseményen. Mangalica élőállat kiállításra is sor kerül, hiszen a budapesti lakosok jelentős része talán életében még sertést sem látott, nemhogy mangalicát. Szeretnék, ha elsősorban a fiatalok megismerkedhetnének a fajtával, ennek érdekében az élőállat kiállítás mellett az Egyesület információs pultjánál szakemberek állnak a közönség rendelkezésére. Már napokkal a hivatalos kezdés megelőzően elkezdődött az építkezés, hogy a péntek déli kezdésre minden a helyére kerüljön, és a szervezők zökkenőmentesen vághassanak bele a nagyszabású esemény megvalósításába. Kedves vendégeink, tisztelt miniszter úr, barátaim! Engedjék meg, hogy szeretettel köszöntsem Önöket az első Budapesti Mangalica Fesztivál megnyitóján, amely egyébként már gyakorlatban tegnap óta nagyon nagy sikerrel zajlik. Amennyiben Önök itt jól érzik magukat, és esznek, isznak velünk, és netán vásárolnak is, akkor céljaink a mangalicafajta megmentéséért és a magyar termelők és a magyar élelmiszeripar felvirágoztatásáért teljesülnek. Nagy örömmel jöttem erre a fesztiválra és kiállításra, mert nagyon kevés olyan értékünk van, ami szinte csak a miénk. Azt gondolom, hogy a mangalica egy ilyen termék, és módjuk lesz a következő délután, délelőtt még megkóstolni ezeket a termékeket, biztos, hogy egyet fognak velem érteni. Én azt mondom tehát, hogy legyünk büszkék arra, ami csak nekünk van, dolgozunk együtt azért, hogy ez egy sikeres program legyen, és vigye a jó hírünket a világba. Ez én a magam részéről minden segítséget meg fogok adni. Önöknek nagyon jó szórakozást, jó kóstolásokat kívánok a mai napra. Az Egyesületnek, tagjainak, a tenyésztőknek, a termelőknek pedig nagyon-nagyon sok sikert a következő évben, mert ez ránk fér. A látogatók szórakoztatására felállított színpadon folyamatos műsorokkal várták a közönséget, de persze a legnagyobb várakozás a kolbásztöltő versenyt és a mangalica húsból készült ételek bográcsos főzőversenyét előzte meg. A weboldalon közzétett nevezési lapon több mint 40 csapat jelezte részvételi szándékát az ország minden tájáról, és szállt versenybe a Benke Laci bácsi által vezetett első magyar fehérasztal lovagrend tagjaiból álló szakmai zsűri díjaiért. A lovagrend ama szent feladatot tűzte ki célul, hogy a fehérasztal a Béke szigeténél barátsággal ünnepeljünk és fogyasszuk magyar termékeinket. Hiszen a magyar termékek a világhírűekké lettek, és ha azt mondjuk, hogy pörkölt, gulyás, paprikás, mangalica, pálinka, világon mindenütt tudják, hogy rólunk, magyarokról van szó. Az eligazítást követően a csapatok átvehették a főzéshez szükséges alapanyagokat a szervezőktől, és már is nekiláttak a gasztronómiai ingyenségek elkészítéséhez. Nagyszülők receptje mentén, egy kicsit újra gondolva, finom mangalicából, babból, káposztából, hát a székelykáposztának és a pörköltnek egy ilyen régi, hagyományos keverékét állítjuk elő, és természetesen nagyon jól érezzük magunkat, és reméljük, hogy jól is fog sikerülni, mert már elég sokszor nagyon jól sikerült. A ragú tűzoltó módra.
mangalicahús, zöldségek, fűszerek. Hasított tészta készül, a rongyos ragú az ott van. Gulyásleves lesz, kérlek szépen. Gulyásleves. A kilátogató vendégek mintegy 30 standon ismerkedhettek meg a különböző mangalica gyártókkal és mangalica forgalmazókkal. Feladatunk, mint látszik is a feliratból, hogy élelmiszerlánc biztonság, hogy az itt megjelent élelmiszerforgalmazókat felügyeljük, ellenőrizzük. Két fő szempontból, az egyik, hogy honnan származnak az áruk, illetve a boltoknak a higiéniai állapotát és az élelmiszerforgalmazásnak a megfelelő higiéniai előírások betartását, hogy a kedves fesztivál látogatók egészségesen menjenek haza. Nagyon finom volt, mangalica kolbászt tettünk, és tetszik a rendezvény. A kiállítók is, a sátrak is. Tessék parancsolni, 500 forintot kérek szépen. Tegnap 600 hotdogot adtunk el, és 400 kiló kolbászt, egész konkrétan. Nagyon finom és nagyon tetszik, és finom. Mi gondoltunk előre, hogy itt mi kolbászt fogunk enni, és készültünk. Egy doktoréher az mindig jó. Egyrészt én elfogult vagyok, mert én disznóhúsevő vagyok. Tehát én magam azt gondolom, hogy civilből is itt lennék, hogyha nem lenne egy dolgom. Legalábbis egy napig biztos, vagy kilátogattam volna. Így, hogy egy kis dolgunk van, valóban moderálunk már, amennyire lehet ekkora tömeget, mert azért erre nem gondolt senki, hogy itt ennyien lesznek egy első fesztiválon. Amennyire tudunk, igen, programot ismertetünk, illetve kolléganőmre, Kozira vigyázok, aki több pálinka elfogyasztása után próbált meg benevezni a kolbásztöltő versenyben. Nagy sikerrel egyébként, most várom, hogy kóstoljak, mert még sül. Mi volt a kolbászodban? A kolbászomban csokoládé, méz, chili, édeskömény, mindent elmondja? Szerecsendió, sóbors. És ez? Te találtad? És nyerünk. Nem, ez egy nagyon híres argentin recept. Hazudik. Ezt hazudtuk egész délután. Én találtam ki, és nyerni fogok. Nem ez a lényeg, hanem az, hogy mindnyájan szeretjük a jó ételeket, a jó ízt, a mangalicát, az meg különösképpen. Tegnap voltak az amatőrök, ugye amatőrök, hát természetes, mindenki tud főzni. Enni szeret, főzni szeret, már probléma nem lehet. Sport és az olimpiai évében vagyunk. Én megmondtam, hogy dopingvizsgálat nem lesz, hiszen egy disznótor vagy egy disznóvágás egy fogópálinkával, egy jó minőségű magyar pálinka nélkül nem is elképzelhető. Tehát egy jó hangulatú, kellemes, a csapatok szinte az ország minden részéről voltak, tűzoltóktól kezdve a duci, juci mamákig összetevően mindenki volt. A mai nap pedig a tenyésztők csapatai jelennek itt meg, fiatalok, idősek, akik szeretik ezt az ételt, és akik szeretnék bemutatni a gasztronómia, konyhakultúra tudományát. Amíg a csapatok főztek, mangalicából készült meleg ételeket fogyaszthattak a látogatók, és a hagyományos vásári teríték mellett bográcsokban főtt a mangalica slambuc, a pörkölt, a paprikás krumpli, illetve pörgött a malac sült. Bográcsos ételek voltak, tehát nem effektíven az, hogy pörkölt, mert itt volt ragulevestől kezdve pörköltig, voltak tokányok készítve, tehát különleges ételek voltak. Hál' Istennek a mangalica hús egy olyan kellemes, tónusú, jellegű hústípus, ami a vadhús és a szelíd állat keverékéből tevődik, hiszen egy szabadban felnőtt ridegtartással és természetes takarmánnyal felnőtt állat. A jó böllér függvénye is hozzá tartozik, hogy ne az legyen, hogy tömény, zsíros, mert nem attól válik magyarossá, meg jóvá egy étel, hogy 400-at húszik a zsírba, hanem a megfelelő zsíradék mellett kitűnő ízesítéssel, kellő tálalással, dizájnnal, és már is elkészül egy remek magyaros étel. A mangalica termékek mellett volt bor, pálinka, sajt, gomba, méz, sőt lekváros pavilon is, ezáltal színesítve a gasztrópalettát. Húskészítmény azonban csak és kizárólag mangalica lehetett. Vörös-boros játék. Ez hányos? 6-os? Igen. 6-os. Hát én mennék hozzá kegyelt egy kicsit. Ez most én nekem nagyon... Ettől egy kicsit. Nem, ettől egy kicsit.
fontos, hogy a hús ne főjön szét, hanem egy kicsit roppanós legyen, hogy úgy mondjam, hogy ne az a puha, ne az a málós, ne az a, hanem legyen egy karaktere annak a húsnak, a szaftja egy tartalmas szaft legyen, ne váljon szét a szaft meg a zsírodék. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, őszinte szívvel köszöntöm Önöket, hogy miért pont most van az eredményhirdetés, miért kellett ennyit várni, megmondom. A lappangási időt bevártuk. A zsűri túlélte, igaz, a zsűriben olyan személyek vannak, engedjék meg, hogy azért bemutassam a zsűri tagjait, és Kach Béla úr, a kormányrezidenciának, meg a nemzetközi delegációknak 20 év óta a séfje. Egy nagyon kedves barátom, a másik úriember, egy iskolát teremtett Magyarországon, 10-szeres olimpiabajnok és 10-szeres világbajnok. Varga Károly. És egy vízpazarló rántáskeverő az én vagyok. Nem kell annak semmi dolog. A rendezvény egy területen belül több helyszínből és nagyon sok programból állt. Ezért a fesztivál meghatározás hűen tükrözte az esemény jellegét, hisz volt itt konferencia, kiállítás, vásár, főzőverseny, koncert és sok minden más, ami egy igazi fesztiválhoz kell. Jelenleg az Egészségliget háza előtt állunk, illetve házában, ahol koleszterin szintmérés folyik. Nagyon nagy az érdeklődés, azt hiszem, hogy itt az egész Vajdahunyad várában nagyon nagy. Nem gondoltuk, hogy az emberek esznek egy kis kolbászt, isznak egy kis forralt bort, és utána ide jönnek, és megmérik a koleszterin, de sikerült elérnünk. Hogy a kanasznővel foglalkozott? Hát kérem szépen az nyájával, avval a manganyájjal, mert akkor állandóan csak gyűrűs mangák voltak, meg azután a szép lányokkal vagy a menyecskékkel. Hát jól meghallgatta, hogy mit énekeltem. Hova tette kérem a bojtóra két artalt, akik a kolomprajta volt? Eladta. Hova tette a pénzét? Én kérdezem magát. Mi? Kit a menyecskékre? Ugye? Így volt. Ebben foglalkozott a kanász.
4-5 éves koromban apámnak kint voltam a disznóknál. Hányban volt Pista bácsi? Jaj, 22-23-ban, 24-ben. 23? Mert 19-ben születtem. Majd mikor ma 16 évet betöltöttem, erős ember voltam, nem olyan, mint most az ember. Bár dolgoztam, és én nem a sulykokot emeltem, hanem a 80-90 kilós zsákokat a vállamra, és akkor csináltuk, mint szegény ember és szegény gyerekek. És az megtetszett, hogy a falun lesföl jártak a lányok, meg a legények énekelve. Megkértem apámot, engessen el engem a kondáton. És akkor elmek egész konvenciókra kocsisnak, mert a kocsisnak megvolt a szombat-vasárnapja az uradalomnál. Most az uraságokról beszélek még Na akkor már én 17. éves koromban kocsis lettem. 39. november 4-én megnősültem, 40. december 2-án berukkoltam, 45. január 6-án megszabadultam, és utána érem, az a helyzet, hogy újból kondás akartam lenni, és az voltam. De annyira tönkre mentek a faluk, hogy már az állományok kihaltak faluból, így elmentem állami gazdaságba, 56-ban juhásznak. Azt is kitanultam. A juhászatot kérem szépen, abból is nyugdíjaztak le. Ez volt az én életem, mert hát az egészet el nem mondhatom, mert akkor hónap reggelig itt lehetünk. És itt beszélgethetünk el 89 évvel, hogy mi történt velem, meg mi és hogy volt. A MOE szerint az egyetlen lehetséges út, amelyen a termelők piacra jutását támogatni tudják a közösségi marketing programok mind gyakoribb szervezése, a fajta és a termékek mind nagyobb körben történő népszerűsítése. Fergeteges a siker, tehát ez egy olyan meghatározó lépés, gyakorlatilag egy grandiózus eseményé vált. Titkon reménykedtünk persze, hogy ez megeshet, de hát azért a realitás inkább az volt, hogy hát egy közepes nézőszámra számítottunk. Hát az, hogy ez ma az ország legjelentősebb ilyen eseménye lett első alkalommal, ez egy hihetetlen nagy fejlemény, viszont ugye egy nagyon komoly visszaigazolás annak, hogy mi jó úton járunk. Tehát, hogy az a koncepció, amit a mangalica fajta és a termékeinek az előállításával kapcsolatban elindítottunk 17 éve, és aminek tényleg a lépcsőfokai, az utolsó 200 darab összegyűjtése, az egyesület megalapítása, a spanyol termékcsalád kifejlesztése és nemzetközi piacra dobása volt, majd a magyar termékpálya megalkotása, a magyar termékek gyártása, és most pedig ugye a közvetlenül a fogyasztókhoz való eljuttatása a kistermelők termékeinek is. Tehát ez az út, ez egy igenis jó út, visszaigazol bennünket az élet. És hát ez egy történelmi pillanat, hiszen ilyen nem volt még, hogy egy fajta egyesület önszerveződő módon, nem központilag, nem állami indítatással, meg nem ilyen cégek szervezésével, maga egy társadalmi szervezet a saját tagjaival együtt úgy dönt, hogy igen, megmutatjuk magunkat, megmérettetjük magunkat a magyar és a budapesti közönség előtt. A fajta fenntartás, a törzskönyvezés és a tenyésztés koordinálása mellett ez a feladat is egyenrangúan fontos egy mai modern fajta egyesület számára. Az egyesület szempontjából ez nyilván egy hatalmas siker, ez most látszik, hiszen a mangalica név, a fajta, a terméke olyan pozícionálást kaptak a magyar piacon, ahol egyetlen egy más magyar élelmiszer sem. Tehát ugye, és főleg állattenyésztésben, tehát azért se szarvasmarha tenyésztők, se nyulászok nem tartanak ilyen rendezvényt. Tehát ez a tenyésztés szempontjából is nagyon fontos, hiszen a termékek sikeresek, akkor sikeresek a termelői, a termelők sikeresek, fenntartják a fajtát, hiszen ők pedig ebben dolgoznak, és így megvalósul az a közösségi és állami cél is, hogy a fajta genetikai bázisai megőrződjenek. Amit eddig láttam, az, hogy úgy mondjam, elégedettséggel tölt el, pedig én elég ritkán szoktam elégedett lenni a saját dolgaimmal. Hát nem nagyon tudom egyelőre még, hogy mi lesz a jövő. Nyilván az, hogy ezt folytatni kell, mert aminek ilyen sikere van, ezt nem lehet abba hagyni. De azon is el kell gondolkozni, hogy merre tovább, mert valószínűleg ez a hely már most kiderül, hogy kicsi. Vannak ötleteink, amiről beszélgetünk. Remélem, hogy ezek megvalósulnak, és jövőre egy még nagyobb,
még látogatottabb fesztivált sikerül összehozni. Elképzeléseink között még azért lesz az idén egy nagy dobás Budapesten, egy nagyon reprezentatív helyen, nagyon komoly helyszínen, komoly részvétellel, most még nem árulhatom el, hogy hol, az is ugye egy marketingfogás lesz majd az előkészítésben, és talán vidéki rendezvényeket is tartunk egyet-kettőt az idén, és hát ha megvalósul az az álmom, hogy ez külföldre is ismét kikerüljön, akkor miért ne lehetne Bécsbe, Münchenbe, más Mangalicát egyébként ismerő és elismerő városok lakosságaival megismertetni a terméket. Biztos vagyok benne, hogy külföldön is hatalmas népszerűségnek örvenden egy ilyen rendezvény, hiszen ezeket a termékeket, amiket itt most meg lehet venni, megkóstolni, mindenhol a világon nagyon-nagyon szeretik, úgyhogy biztos vagyok benne, hogy ez mindenhol óriási siker lenne. Természetesen egy más ország, más feltételek, de azt gondolom, hogy ez egy reális jövőkép, egy reális álom. Éppen ezért, ha előbb nem, találkozzunk jövőre ugyanitt a második Mangalica Fesztiválon. Továbbra is kolbászban van a kerítés. A további sok sikert és nagyon jó rendezvény. Meg hogy jövőre lesz, az biztos. Tehát akkor valaki körülnéz, jövőre igen, lesz. több alapanyagot. Többet, meg nagyobb helyen. Most mondom, nagyobb kifogyott.